Sziasztok! Köszöntelek titeket a legújabb videóban, és egyben az év utolsó videójában is. Mint ahogy a címből láttátok, valami megváltozott. Bizony valami megváltozott, megváltozott a csatorna életében, a mi életünkben, ami fenekestől felforgatta az eddigi életünket. De ennyire ne szaladjunk előre, nézzük meg, hogy mi minden volt a csatorna életében, és hát közvetve a mi életünkben is, ebben az egy évben. Ebben az egy évben mondhatni elindult a csatorna érdemi része, bár igazából már 13 éve azt hiszem jelen vagyok a YouTube-on, és töltök fel ilyen egy-két ilyen dolgot, de igazából nemrég kezdődött, tehát egy éve kezdődött az, hogy intenzíven elkezdtem videókat föltölteni, és augusztus vége szeptemberében kezdődött az igazi áttörés, amikor ugye a csatorna nevet is váltott, és konkrétan megugrott a nézettség is, és a feliratkozó szám is, ugyanis vettünk egy tanyát. Nem tudom, emlékeztek-e arra a három részes sorozatra, amikor ugye bemutattam, hogy vettünk egy tanyát, és hogy miért is, meg hogyan is gondoljuk ezt az egészet, aztán körüljártuk a kertet, aztán körüljártuk a házat. Nagyon népszerű videók voltak, rengeteg feliratkozót hoztak, és nagy nézettséget. És onnantól jöttek a tanyás videók. Előtte ment ugye a balkonparaszt rész, ugye az egész nyáron és tavasszal. Az sem ment rosszul, de az igazi áttörést a tanyapara jelentette. És akkor egy pár szót beszéljünk a számokról. Ebben az évben 104 000, majdnem 105 ezer megtekintést értek el a videók, ami nyilván egy nagy youtuber tekintetében ez semmi, de számomra ez rengeteget jelent, nagyon-nagyon sokat. 5600, ja, jól gondolom, igen, 5600 óra nézési időt hozott ez az év, és 634 feliratkozót. Tehát ebben az évben 634-en iratkoztak fel a csatornára, ami alapból még nem olyan nagyon sok lenne, de ha megnézzük azt, hogy az összes feliratkozóm az 674, tehát egy gyors fejszámos követően 40 feliratkozóval indult ez az év, és hát ebben az évben a feliratkozóim szerintem 95%-át most szereztem ebben az évben, úgyhogy ezúton is nagyon-nagyon-nagyon hálás vagyok, és nagyon-nagyon köszönöm. És nem állunk meg, megyünk tovább. Viszont ami fontos, és amiről beszélnünk kell, ami megváltozott. Egy olyan változás jött a mi életünkben, amit már nagyon vártunk, sok-sok éve vártuk, hogy ez bekövetkezzen, és hát úgy néz ki, hogy ebben az évben bekövetkezett. Született egy kis babánk. Bizony megszületett a kislányunk. Most november 30-án, úgyhogy hát emiatt sem láthattatok mostanában túl sok részt, egy pár tanyás rész az még így be volt tárazva időre, de újak azok most nem készültek el. Már egy jó ideje nem is voltunk lenne a tanyán, más elfoglaltságom van mostanában. Úgyhogy megszületett a kislányunk, hál' Istennek,
Úgyhogy egyelőre tanyás részek szerintem nem jönnek. És hogy akkor egy-két szó, hogy mi is várható még. Mert azért a tanyának haladni kell. Tehát tervezzük, hogy a következő évben ez az egyik újévi fogadalmunk, hogy beköltözünk a tanyára, a családi házba, mert nem tanya igazából, csak egy ház nagy kert, az több komment előttől megkaptam. Tehát beköltözünk a házba, de addig nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sok minden vár még rá a következő évben, és akkor egy-két szóba, hogy mi is lesz a menetrend a háznál. Ugye ott hagytuk abba az utolsó részletnél, hogy csináljuk a födémet, csináljuk a stabil padlózatot az emeletnek, ahol két szoba lesz kialakítva, vagy három talán. Lesz a mi hálószobánk, lesz egy gyerekszoba, és valószínűleg lesz még egy ilyen köztes tér, ugye, ahol a lépcső vezet fel. Ez lehet az én dolgozószobám, lehet bármi más, még nem tudom. Tehát egyelőre ezt kell befejezni. A január vége felé, hogyha minden igaz, szerveztem egy kisebb brigádot, kollégákból, barátokból, tesóm is jön, és akkor lemegyünk egy 5-6-an, és nagyon gyorsan összekalapáljuk a maradék födém részt, úgyhogy sokkal gyorsabban fogunk haladni, mint hogyha ketten csinálnánk. Úgyhogy azt befejezzük, lebontjuk a fürdőnek a falazatát. Januárban vagy februárban, ha minden igaz, már rendeljük a nyilászárókat, ablakokat, bejárati ajtót, redőnyöket, ha minden igaz. Tudom, hogy ennek a gyártása azért egy-két hónapig fog tartani, úgyhogy ezt előre megrendeljük. Aztán kezdődik a villanyszerelés. Láttátok szerintem az elmúlt epizódban, hogy a villanyszerelés nagyon durván káoszos ott, nagyon-nagyon kontárulva megcsinálva, és az egészet újra kábelezzük, újra húzalozzuk, kiépítjük rendesen a hátarifát a klímáknak, és minden egyebet, ami a villannyal kapcsolatos, mind föntre, mind lentre. Hogyha ez megvan, akkor utána kezdődik egy gipszkartonozás alul, illetve egy tetőszigetelés felül. Ugye ezek mehetnek párhuzamosan is. És hogyha mindez megvan, akkor utána jön a burkolás. Burkolás, konyhabútor, és a többi, és a többi. Bízom benne, hogy a nyár végére, vagy őszre be fogunk tudni költözni. Ha még nem is lesz teljesen kész, de bízom benne, hogy lakható lesz az ingatlan. A kert sajnos ebben az évben nem úgy alakult, ahogy szerettem volna. Egyáltalán semmennyi időm nem volt rá. Minimális kertészkedés folyt, őszi fokhagymát és vörös hagymát, illetve új hagymát duggattam. Nem sokat. Próba jelleggel. Egyelőre ennyi. Szerettem volna még így év végére egy ilyen szalmás lótrágyát hozatni, már szinte egyébként le is beszéltem az emberrel, akivel hozattam volna, hogy ő jön, hoz több kamionnyit, szét kellett volna teríteni, de arra azon a hétvégén, amikor rá megbeszéltem a szállítást, érkezett meg a kislányunk. Nagyon hirtelen egyébként, egy picivel előbb, mint vártuk, úgyhogy ezért volt egy kicsi kapkodás és egy kicsi izgalom itt a végére. Szóval ezek a házzal a jövő évi tervek, a csatornával pedig az a terv, hogy hozzam a videókat, bízom benne, hogy hetente már amikor majd elindul január-februárban a lemenetel és a tartalomkészítés, akkor remélem azért hetente jövök a frissebbnél frissebb videókkal. Cél az 1000 feliratkozó átlépése.
Remélem ezt azért a jövő év közepéig meg tudjuk ejteni. Elindult a csatorna tagság. Bár egyetlen előfizetőm sincsen még. De majd lesz. Úgyhogy egyelőre az is elindult. Ugye 1000 feliratkozó az egy ilyen lélektani határ, onnantól szokta a YouTube azért, a YouTube algoritmusa azért kicsit komolyabban venni a videókat, és kicsit elkezdeni beajánlani a YouTube kezdő lapra másoknak is, úgyhogy ezt azért minél hamarabb szeretném elérni, de azt gondolom, hogyha ilyen ütemben megyünk tovább, akkor ezt hamarosan el fogjuk érni. Úgyhogy egyelőre ennyi, én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem ebben az évben. Azt ígérem, hogy a jövő év még izgalmasabb, és még érdekesebb lesz, és sok-sok-sok olyan dolgot fogok csinálni, remélem, amivel én kilépek a komfortzónámból, és sokaknál kiverem a biztosítékot. Remélem, hogy ez lesz. Én ezzel a képpel szeretnék nektek áldott, békés karácsonyt kívánni, és azt kívánom, hogy legyen nektek is annyira boldog, mint amilyen most nekünk. Jövőre találkozunk. Sziasztok!